Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig a Vivo V40 mobilről fog szólni. Bár ez a márka annyira nem ismert itthon, piaci részesedésben az 5. legnagyobb a világon, de az Alza, mint megbízható forrás, rendes jótállással árusítja Magyarországon. Specifikációk alapján ez egy érdekes középkategóriás telefonnak tűnt a körülbelül ilyen 200 000-es árcímkéje mellett, kiemelten kamerás fókusszal, Zeiss optikával, szóval gondoltam letesztelem nektek. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, jó videót néztek, kezdjünk! A kicsomagolás. A doboz kibontása után felül a SIM-tűt találjuk egy kartonba ágyazva, benne pedig az USB A-C töltőkábel és némi papírmunka van. Alatta pedig a telefon egy kis nejlon tasakban. Nálam a lila színű járt, de van belőle ezüst is. Sajnos a kicsomagolás az ennyi, az EU modellnél nincsen töltőadapter, sem pedig tok. Mutatom a telefont. Ránézésre prémium összhatása van a külsőnek, a lekerekített szinte kávamentes kijelzővel, a matt üveg hátlappal és a Zeiss felirattal a kameraszigeten. Nyilván a fő hangsúly itt a kameraszigeten van, a telefon kamerás képességeit promózza a gyártó, főleg a portrékat, fent látható is a Professional Portrait felirat, de erről majd később. Kézben fogni remek érzés, a hátlap matt felülete kellemes tapintású. Az összeszerelés kiváló, de a keret az műanyag, igaz, alapvetően ez nem tűnik fel, hogyha nem mondom, akkor szerintem senki sem venné észre. Súlya azért van 190 g. Van vízállósága is, IP68-as szintű, így 1,5 méteres mélységig vízálló. A kijelző üveg típusát azt nem árulja el a gyártó, de legalább van rajta egy plusz fólia gyárilag. De nézzük is a kijelzőt, ami az árkategóriájában egy kifejezetten remek darab. Jó méretes, 6,78 hüvelykes a képátlója, technológiáját tekintve AMOLED, 120 Hz max képfrissítéssel és brutális 4500 nits maximális pontszerű fénysűrűséggel. A felbontás és a pixelsűrűség is remek, 1,5K-s a felbontása, 453 pixel per inch, ami tényleg nagyon extra, éles képet biztosít. A maximális felbontást külön kell bekapcsolni, alapból Full HD Plus-ra van beállítva. A színek is gyönyörűek, és a DCI P3 színskála 100%-át le tudja fedni, és a megjelenítés az kalibrálható is, egyéni ízlés szerint. Jó a kontraszt, jó a mozgás megjelenítés, jók a színek, az élesség pedig kiemelkedő, és van HDR10 Plus is. Always on display viszont nincsen. A körülbelül 200 000-es árcímkével ez a kijelző a jobbak közül való a piacon, bár színárnyalatok tekintetében a Xiaomi-nál például láttunk már sokkal komolyabbakat is. A lekerekített kijelző sem lesz mindenkinek a kedvence, én például nem szeretem a lekerekítést, mert így kevésbé kényelmes a használata, cserébe viszont kisebbnek tűnnek az eleve kicsi kávák. A kijelző alá építették az optikai oldalnyomatolvasót, ez gyorsan és pontosan működik. A hangzás terén sztereó hangszórókat kapunk, az alsó hangszóró és a beszélgetési hangszóró dolgozik össze. A hangzás jó, hangos és telt is, a kategóriájában teljesen rendben van. Hardveresen igazi középkategóriás a felhozatal, az SoC egy Snapdragon 7 Gen 3, 8 GB RAM-mal és 256 GB-s tárhellyel párosítva, de létezik egy 12/512-es variáns is. A tárhely nem bővíthető és csak UFS 2.2, ami azért eléggé spórolós ezen az árszinten. A RAM viszont virtuálisan bővíthető további 8 GB-val. A Snapdragon 7 Gen 3 egy igazán modern középkategóriás chip, ami az oprendszert is simán futtatja, a benchmarkok pedig a kategóriájában a jobbak között van. A Samsung A55 és a Redmi Note 13 Pro Plus-t is előzi, de a kategória erőbajnoka, a Poco F6 sokkal erősebb nála. A stressztesten végig tudja tartani a maximális teljesítményt, közben pedig nem lesz kellemetlenül meleg. A játékokat simán elfuttatja közepes beállításokkal, megfelelő képkocka számok mellett 1,5K-ban is, és van játék közben ultra játékmód is, ahol egy kis plusz teljesítményt lehet kicsiholni, illetve pár grafikai beállítást eszközölni. A teljesítmény átlagos felhasználásra tökéletesen elegendő. Adott kommunikáció szempontjából jó a készülék, benne van a legújabb Bluetooth 5.4 és van NFC is, Wi-Fi-ből is tudja a 6-os szabványt. 2 nanoSIM tehető bele,
és eSIM támogatása is van. A hívásminőséggel, térerővel minden rendben volt, a közelség-érzékelő virtuális ugyan, de az esetek többségében jól működött. Az oprendszer egy Android 14 alapú FunTouch felület, melynek az a specialitása, hogy teljesen személyre szabható. Alapvetően nagyon hasonló az alap Androidhoz, csak több benne a személyre szabási lehetőség. Az értesítési sáv gyári, a modulok, a háttérképek cseréje, a színpaletták cseréje a szokásos. A lezárási képernyő is modolható, a gyorsindító ikonok is módosíthatók, vagy akár az animációk, akár lapozáskor, akár új lenyomat animációk, akár töltési animációk, stb. Tehát tényleg mindenre van több lehetőség. Van lebegőablak, osztott képernyő, intelligens oldalsáv és szuper egykezes használati lehetőség is. A Galéria app tud törölni képekről oda nem illő dolgokat, ami jól is tud működni. De ami a lényeg, hogy jól használható és stabil, valamint nincsenek előre telepített alkalmazások a Google és a Vivo gyári alkalmazásain kívül, se Facebook, se Netflix és nincsenek reklámok sem, ami szuper. A szoftver jelenleg friss, már a júniusi biztonsági csomag van rajta, viszont szoftveres támogatásról nem szól a sajtóanyag, így ehhez a telefonhoz hivatalos támogatás időt nem kommunikáltak, de azért bízom benne, hogy lesz vagy 3 év. Az aksi méretes, 5500 mAh kapacitású fért bele, a chip pedig igen takarékos, így az üzemidő rendkívül jónak mondható. Másfél nap átlagos használattal simán megvan, de még 2 is. A PC Mark üzemidő teszten remek eredményt hozott, amivel a legjobb eredmények között van. A töltés 80 wattal lehetséges, ezért is szomorú, hogy nincsen adapter a csomagban. Hát, hogyha még ez lenne a gond. A fő gond inkább az, hogy az Oppo, a Realme és a Vivo saját töltési szabványt használ valószínűleg, és sem a 120 wattos Xiaomi GAN töltővel, sem az Apple gyári töltővel, sem a Veger töltőmmel nem lehet hozni a 80 wattos töltést. Nálam a maximum mindössze 10 watt volt, bármivel is próbálkoztam, így saját Vivo töltő hiányában a reklámozott 40 perc helyett majdnem 2 órás töltéssel kell számolni. Vezeték nélküli töltési lehetőség nincsen, de érdekes, hogy vezetékes visszatöltést az pedig tud, hogy ha rácsatlakoztatsz a telefonra egy másik eszközt, ez elkezdi azt tölteni. Kamerák. Erre hegyezték ki a mobilt, a gyártó ezt emeli ki, hogy komoly kamerák kerültek bele Zeiss optikával és remek portré funkciókkal. Hát nézzük, specifikációk terén a hátlapi kamerák igencsak jók. A fő és az ultraszéles is 50 megapixeles, az elsődlegesen van optikai stabilizátor, az ultraszélesen pedig autofókusz is, így makrozni is lehet vele, no meg elég nagy a látószöge is. A selfie kamera is 50 megapixeles, autofókusszal és 4K-s videófelvételi lehetőséggel. A hátlapon van egy Aura Light nevű fénykör, ami az alatta levő szenzor segítségével a fény színét a környezethez igazítja, ezzel segíti a megvilágítást, de a csúszka segítségével te is beállíthatsz neked tetsző színhőmérsékletet a megvilágításhoz. A kamerás kooperáció itt kb. Ugyanúgy néz ki, mint a Xiaomi és a Leica között, a Zeiss adja az optikákat és némi kalibrációt. A kamerás appban itt 3 féle színmód érhető el, élénk, textúrált és Zeiss természetes, a fotókat az utóbbiban készítettem. Az appban van még Pro mód is, Superhold és astrofotózás lehetőség is, valamint mikrofilm készíthető például TikTokra, előre beállított presetekkel. Nézzük a fotókat. A fotók szuper minőségűek, a színek nagyon természetesek, a részletesség jó, a dinamika tartomány kiemelkedő. Kicsit néha túlélesíti a textúrákat, de nagyon erős fotók ezek, és tényleg természetesnek hatnak a színek. Van kétszeres szenzorzoom lehetőség, van ugyan némi részletvesztés így, de simán jól használható. Az egyik legjobb a szegmensben ez az egység. Az ultraszéles is komoly darab, nagyon nagy a látószöge, a színkezelése ugyanúgy jó, és szuper jó a dinamika tartomány is. Részletesség itt is megvan, de van néha egy kis túlélesítés, a nagy látószög miatt a sarkokban pedig egy kis torzulás és elmosódás figyelhető meg, de 200 000-es árcímkével ez is az egyik legjobb ultraszéles egy telefonban, ráadásul autofókusza is van, így tud makrofotókat is készíteni, a felbontásnak köszönhetően kiemelkedően jó minőségben.
Portréban nagyon top a telefon, rengeteg extra lehetőséggel, például a bokeh stílusa is megszabható, vannak különféle bokeh stílusok és ezek erőssége is állítható, valamint 4-féle portrémód 24, 35 és 50 mm-es fókusztávolságokkal. A portréfotók nagyon jók, minden téren tetszetősek, jó a háttérelválasztás is, és például itt láthatjátok a beállított bokeh hatás elmosást is a fényeknél. Az 50 megapixeles autofókuszos selfie egység is kiemelkedő darab, jó részletesség, remek színek és kiemelkedő dinamika jellemzi ezt is, nézzétek meg például a pólón a részleteket vagy a hajamat, eszméletlen jó képeket tud készíteni. Éjszaka van automatikus éjjeli mód, a fotók így 1-3 másodperc alatt készülnek fényviszonyoktól függően. Az elsődleges képei továbbra is remek minőséget képviselnek, szuper kontraszt, színek, dinamika és részletesség jellemzi. A kétszeres nagyítás itt viszont sok részletet eldob, éjjel a kétszeres zoomot nem érdemes használni. Az ultraszéles is jól teljesít, itt érezhetően jóval kevesebb a részlet az elsődlegeshez képest, de a színek, a dinamika és a kontraszt éjjel is kitűnő. Ez az egység a kategória egyik legjobbja ennyi pénzért. Videózni 4K 30 képkockával lehet mind a két hátlapi és az előlepi kamerával is, ami igencsak dicsérendő. A felvételek minősége kiemelkedő, mind az elsődleges, mind az ultraszéles egységgel. A színek gyönyörűek, és kiemelkedő a dinamikatartomány is. A túlélesítés viszont itt is jellemző azért, de összességében szuperek a felvételek. A stabilizálás is jól működik, séta közben sem rázkódik a felvétel. Éjszaka az elsődleges meglepően jó, nagyon szép felvételek készíthetők kevés zajjal, ez még akkor is igaz, hogyha kevés a fény. Az ultraszéles azért éjjel videók terén elvérzik, eléggé zajos, sötét, elmosódott felvételt produkál. Szóval összegzem. A Vivo V40 egy körülbelül 200 000 forintért kapható középkategóriás telefon, ami kialakításra jó, van IP68 vizsgálósága, a kijelzője remek, a teljesítménye jó, valamint adatkommunikáció szempontból is teljesen naprakész, az üzemidő az pedig tényleg kiemelkedő. A szoftver is jó, igaz, nem tudni, hogy meddig frissül, valamint a kamerák azok tényleg remekül sikerültek az átcímkéhez képest, mind fotók, mind videók terén az élmezőnyben van. A negatívum, hogy a tárhely az lassabb a konkurensekhez képest, valamint a töltés. Hiába tud gyors töltést 80 watttal, ehhez gyári adapter kell, ennek hiányában a töltés az pedig majdnem 2 órás lesz, ami szuper lassú. Abszolút szerethető telefon, főleg, hogyha a kijelző és a kamera a fő lényeg neked, akkor mindenképpen tudom ajánlani, de mindenképpen vegyél mellé Vivo töltőadaptert, hogyha a töltési idő is fontos. A Google Pixelek után a Vivo is megmutatta, hogy ennyi pénzért is lehet zseniális kamerarendszert tenni egy telefonba. De azért 200 000 forint körül már elég nagy a választék a jó mobilokból, ez a telefon is egy közülük, és én mindenképpen ajánlom megfontolásra, hogyha a kamera az elsődleges szempontod. Nektek hogy tetszik? Írjátok meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!